követni. Szóval, hogy kitaláltuk, hogy legyen egy ilyen live-unk, hogy egy ilyen lassú karácsonyos kis beszélgetés, és hát igazából ilyen kapszula gardrób, kapszula virágok, nem tudom, újraértelmezése így a dolgoknak, azt lehet most majd valószínűleg hallani tőlünk. És én most nagyon gyorsan bemutatkozom, hogy én Adrián vagyok, én csinálom itt az Arbonikát, emlék a kis vállalkozás szíve lelke, engem láthattok legtöbbet itt az Arbonika felületén, és a kis beszélgető partnerem pedig Zsófi, Szabó Zsófi, akit én még a kis challenge-eden keresztül találtalak meg szerintem annak idején, amikor azt csináltad, hogy minden nap kirakta egy rélt, és így újraértelmezted a ruhatáradat. Szerintem lehet, hogy sokan akkor csatlakozhatunk be hozzád, mert ez nagyon izgalmas volt. Igen. De azért te is mutatkozz be nekünk. Rólam nem lehet ennyire sok exakt információt tudni igazából. Igen, én akkor lett talán nagyobb követőszáma az Instagram felületemnek, amikor így igazából még a kisbabám egész pici volt, és elkezdett zavarni ez hát ugye várandósággal megváltozunk, aztán a várandóság után is változunk, de már egy kicsit talán más irányba, és hogy azt éreztem, hogy késztetésem van, hogy vegyek új ruhát, de nem kezdem el újra gondolni, hogy mi van a szekrényben, amit lehet, hogy tudok variálni. Lehet, hogy nem fog ugyanúgy állni, mint 2 évvel azelőtt, lehet, hogy máshogy kell kitalálnom, más kiegészítőt, más pulóvert kell hozzá választani, de igen, én akkor kezdtem el ezzel így, hát ilyen nyilvánosan foglalkozni, hogy mit veszünk fel, meg hogy vesszük föl, és akkor ott volt egy ilyen 3 hónap, minden nap csináltam egy Reels videót, és azóta próbálok egy picit ilyen hangosabb lenni abban a témában, hogy kell-e folyton új dolgokat vennünk, vagy ha veszünk, akkor mit veszünk meg hogy tudjuk ezeket. Nyilván a ruhák, mert egyébként ebben dolgozom nagyon régóta, a ruhákkal, de azért elég sok minden, meg sok olyan tárgyunk van, amivel mondjuk inkább ez a szezonokon átívelőség, meg nem ez az egyszeri alkalom, amikor mondjuk egy karácsonyi, vagy Halloweeni, vagy tehát, hogy nem próbáljuk ezt behozni az életünkbe. Egyrészt, mert lusták vagyunk, másrészt meg fontos az, hogy ne sok dolgunk legyen, hanem olyan dolgunk, amiket szeretünk. Úgyhogy ezek voltak, amikben elkezdtem nagyon hangos lenni, és akkor igen, így lett az, hogy... Igen, és hogyha már egy különlegességekről beszélünk, vagy ezekről a különleges alkalmakon, hogy tök jó, hogy most így a karácsony közelettével így akkor lehet erről is egy picit beszélni, mert a karácsony az pont egy olyan dolog ugye az életünkben, ami valamiért nyilván azért, hogy az emberek így hangulatot érezzenek, akkor így bele tudunk menni ebbe, hogy a hangulat megteremtése érdekében felfrissítünk ruhatárat, dekorációt, az életünket, az egész mindent is, amit egyébként lehet szerintem tökre jól tudatosan csinálni, viszont egy ilyen külső nyomás miatt így pont nem abban vagyunk, hogy gondolkodjunk erről. Úgyhogy beszéljünk is talán egy kicsit erről a lassú karácsonyról, hogy te mondjuk így mit élsz át ilyenkor, mondjuk, aki így a fashionben így dolgozol, hogy ez meg hogy így mik a slow Christmas-es benyomásaid? Hát én nagyon próbálom keresni a Slow Christmas-t. Nyilván vannak felületek, emberek, akik mondjuk erről beszélnek, és ezt próbálják még jobban így hangsúlyozni. De azért nagyon-nagyon nehéz szerintem józannak lenni ma. Tényleg, ha csak megnyitjuk a telefonunkat, és ott van, hogy Black Friday... És no shame, amúgy by the way. Tehát, hogy szerintem mindannyian belecsúszunk, tehát itt most nem arról van szó, hogy így nem, senkit nem akarunk kicsolni, hallod, bármikor bele tudok csúszni én is. Igen, tehát nekem is van az a nap, amikor gyakorlatilag bármit tolnának elém, azt mondom, hogy persze, jó lesz. De hogy igen, hogy pont ez, és egyébként... hogy pont szerintem ez nagyon nehéz, és nem szeretem amúgy a tudatos szót, mert szerintem ez is egy kicsit már így el van használva, meg ez is egy tökre nyomást teszünk az emberekre, de hogy tudatos, tényleg... Mikor vagy tudatos ma már, nem? Tehát, hogy főleg így a pillanatban, de igen, hát ja. Ez egy jó szó lehetne, de azért ezt valóban tudjuk dobálni. Igen, és most már szerintem ez is egy nyomasztás igazából valahol. Hát és tényleg pont tegnap írtam erről egy posztot, de
hogy tényleg ez a megélésem, és pont a Starbucksban valamelyik nap még így mondtam is nekik, mert vonathoz rohantam, és odaszaladtam be egy kávéért, és akkor, hogy mások az ajánlatok, meg nem tudom, és mondtam, hogy hát igen, mert ti vagytok ebben a leggyorsabbak, hogy konkrétan november 2-án nálatok karácsony van, és hogy addig viszont pumpkin spice latte volt. És hogy... Igen, ott nagyon erős váltás, de egyébként szerintem ez a dekorosoknál is előfordul, mert nálunk is az van, hogy benn vagyunk az őszben, tehát ez az igazán őszi hangulat, és utána nagyon nehéz megtalálni azt a pontot, hogy mikor van az, amikor lemegy ez, és mikor van az, amikor el akarsz kezdeni készülni arra, hogy ugye advent első vasárnapja, ez ugye akár akaratlanul hamarabbra esik, és mi ugye koszorúkban gondolkozunk, ezért már korábban megpróbáljuk ugye kitenni. De nálam is az van, hogy még egyébként nem feltétlenül érzem azt, hogy hú, de mennyire karácsonyi hangulatban vagyok, de hogy valahogy át kell az agyamat így állítani, hogy jó, nem biztos, tehát hogy lehet, hogy én nem vagyok abban, de hogy nem is leszek abban, hogyha mondjuk nem teszek ugye valamennyire érte. Persze. És hogy mondjam, hogy azért más ez a Starbucks-os dolog, mint az, hogy mondjuk ugye az otthonodban egy ilyen meghitt valamit megpróbálsz. És ugye az a nehéz ebben, hogy szerintem ez az egyik legnehezebb időszak az évnek. Tehát, hogy tényleg annyira, már nagyon várjuk a végét, már nagyon fárasztó, még mindig sok a munka. Szóval, hogy így az ember tényleg nagyon könnyen szeretné magát így egy ilyen kis instant, gyors valamivel megjutalmazni, Igen. és igazából nincs ezzel szerintem semmi baj, mert én is egyébként megveszem a pumpkin spice latte, tehát hogy így meg Még kell soha egy ilyen kis nem boost. Még soha. Tényleg? Nem mertem kipróbálni. Én azért megveszem, mert nagyon-nagyon szeretem azt az ízvilágot, de most már próbálom azt csinálni, hogy most megint ezt a tudatos szót fogom használni, hogy így valahogy a külső nyomás helyett egy ilyen belső miértet létrehozni, és sokkal könnyebb egyébként, hogyha meg tudom mondani, hogy jó, oké, ez most ezért és ezért és ezért. És hogy szerintem egyébként pont ebben az utolsó évvégi hajrá, ez a felgyorsult tempó, ez a külső nyomasztás, ez a bármi, ami kívülről ér minket, nagyon könnyen meg tudunk feledkezni a dolgok miértjéről. És én nekem például az hogy mondjuk valami belassul, az elsősorban ott kezdődik, hogy megpróbálom megállítani az agyamat, és akkor azt mondani magamnak, hogy jó, de miért? És igazából ez az, amivel így azt tudom mondani, hogy talán így bele tudok lassulni, hogy jó, most ezt azért, mert, és akkor így sokkal könnyebb. Nem tudom, hogy te hogy vagy ezzel, de szerintem ez a ruhatárnál is ugyanúgy vissza tud köszönni. Abszolút. Hogy megvan a miértje, akkor... Igen, szerintem, vagy hogy abszolút ezt gondolom erről, meg most még az jutott eszembe erről az időszakról, hogy ugye persze, hogy intenzívebb, meg sokkal jobban korlátozva van az életterünk ilyenkor azért. Szóval Ja. ugye nem muszáj, de hogy nyilván törekszünk arra, hogy az otthonunk, vagy hogy az otthoni környezetünket alakítsuk valamilyenné, hiszen nagyobb időt töltünk ilyenkor bent a házban, lakásban, bárhol, mint kint. Nyáron igazából 4-kor még bőven kezdődik a nap, és hogy ott újra kezdesz mindent, és nem számít, hogy meddig vagy kint, tehát hogy ott sokkal kisebb az igényünk a kvázi ilyen nagyon harmonikus otthon megteremtésére, mert hiszen nem vagyunk ott, és hogy nem ez az elsődleges. Míg ugye ilyenkor, igen, mindenkinek. De igen, a ruhákkal is ez van, meg szerintem ott is nagyon fontos az, hogy az ember ott végig gondolja azt, hogy oké, és mit fogok vele utána csinálni. Tehát, hogy miért szeretném ezt megvenni, mi a célom vele, és utána mire fogom használni, mert nekem is van olyan, és sőt, én ezt használom is az én munkámban, amikor azt próbálom átadni, hogy mi a mi feladatunk, hogy vannak olyan ruhadarabok, amikről tudod reggel, amikor felkelsz, hogy szükséged van rá, mert nem tudom, a kisfiúnknak kiszakad a nadrágja, vagy nem tudom, mondjuk fehér nemű az olyan, amit időszakosan igenis vásárol magának az ember, de hogy nekünk az a feladatunk abban, amit én csinálok, hogy úgy mutassak be egy ruhát, hogy ne menjen ki a fejéből, hogy azt ő nagyon megkívánja ott abban a boltban. És hogy nem az a baj, hogy megkívánjuk, mert mindannyian megkívánjuk, én is megkívánom. Az nagyon fontos, nekem nagyon sokszor van ez, hogy napok telnek el, vagy akár meg van nyitva a telefonomon egy márkának az oldala, benne vannak a kocsoramba, hogy mik azok, amik nagyon tetszenek, és akkor napok telnek el, amíg végigviszem, hogy oké, de erre nincsen alternatívám, ezzel mit csinálnék. Egyébként
beleillik a ruhatáram színeibe, mintáiba. Most például már kezdek rájönni, hogy már mindenem mintás, tehát hogy kezdek így átesni Mm. a túloldalára. Egy idő után nem tudok a sok mintával mit csinálni, még akkor se, ha nem zavar a mintakeverés. Szóval, hogy szerintem nagyon sok szempontot lehet végigvenni, és nyilván egy Black Friday akció, vagy egy karácsonyi hajsza azért lesz nehezebb, mert szoros az időintervallumod, és azt érzed, hogy ott lejár kvázi az időd, ha nem döntesz gyorsan arról, hogy mire nyomod rá az igenedet, és mi az, amire már pedig ezt megvásárolom. És nem gondolom, hogy nincsenek ebben jó dílek. Szóval, hogy szerintem van olyan, Persze. amit egyrészt mondjuk Főleg, hogyha valamit már előre kitaláltál, mondjuk egy pontosan. fél éve pörgeted magadban, hogy és én akarok mindenképpen egy olyat, és akkor most meglátod, de nem fordítva. Az Igen. már eleve egy ilyen, akkor ott már könnyen belecsúsztunk valamibe, ami nem biztos, hogy ugye belülről jött, hanem kívülről. Igen, és szerintem ebben az egész lassulásban itt lesz a kulcsa valahol, hogy e körül lehessen jó döntéseket hozni. Igen, és meg az, hogy egyébként miért veszünk, mert hogy még ugye nyilván megint csak ott az a minőség-mennyiség kérdése, hogy most például megveszel akár egy ruhadarabot, akár egy dekorációt, most mondjuk maradjunk a dekorációnál, mert ugye én szárított virágokkal foglalkozok, ez egy eléggé tartós dolog. És ezekért én azért szeretem, vagy hát én preferálom például ebben az időszakban, mert ugye az adventi koszorú kopogtatók nagyon sokszor ugye zöld friss növényekből készülnek. Az egy szezon kibír, hidegben egyébként tök jól szokták bírni, de amint kisüt a nap, meg így az egész, tehát hogy annak úgy egy ponton túl vége. És a szárított virágokkal például, ha valaki alkot, akkor az benne a szépség, hogy ezt jövőre, mint ahogy te is mondtad, azt ugyanúgy elő lehet venni, még egyszer elő lehet lenni, és még egyszer, és például, hogyha valaki megum benne színeket, formákat, nem tudom, akkor nagyon szépen fel lehet őket frissíteni, tehát hogy igazából már csak a kreativitás, meg a kézügyesség kérdése. Úgyhogy itt szerintem még az egy sarkalatos kérdés, hogy mondjuk az, hogy milyen minőséget, vagy milyen tartós valamit vesz az ember. Mert egyébként a fast fashionben azért visszatérve oda kicsit hozzád is, hogy hamar megtalálja az ember azt a ruhát, amit kétszer kimos, és már elformálódott, és nem tudom, össze-vissza van, és ha fölveszem, akkor valahogy így kereszte áll rajtam. Úgyhogy És itt is szerintem a miért. A miért? Meg az, Mert ez nagyon érdekes szerintem, hogy olyan világot teremtettünk valahol, ahol már a tartóságnak az árát azt magyarázni kell, mert a fast fashionben is van gyapjú termék, vagy van bőrtermék, vagy de van el kell mondani. kasmír, de hogy annak nyilván az előállítási és alapanyagára is egy magasabb kategória, és hogy épp az az, tehát, hogy például az is, hogy ezt a koszorú, vagy az adventi koszorú, igen, amit készítettem veled tavaly, az is szintén idén ugyanaz lesz a koszorú, amit én egyébként kifejezetten szeretek, mert szerintem annak, hogy ugyanazok a dolgok kerülnek elő, van egy igazán otthonérzése, mert hogy tudsz hozzá kapcsolódni, hogy tavaly ez történt, és nekem is eszembe is jutott, hogy a lányokkal csináltuk, emlékszem, hogy szúrta is a kezemet, meg hogy tudod, hogy úgy tényleg így tökre így elgondolkodtam rajta, hogy milyen volt nekem az a nap, amikor készült például az a koszorú. Csak hogy igen, hogy amikor meg egy magasabb árkategóriának az alapanyag és minőségi, hát hogy mondjam, költségét is hozzá kell tenni, akkor az nagyon-nagyon sok esetben, én legalábbis ezt hallom, amikor egy-egy termékről, vagy mondjuk, azért én szoktam megjegyzéseket kapni, hogy a ruháimnak mi az ára, amikor mondjuk egy kisebb márkától vásárolok, viszont ott bejön az, hogy az anyagnak milyen az összetétele. Meg tehát ott a kisebb márkától való vásárlásnál szerintem ott sokan nem gondolnak bele, hogy most ez nem egy 100 fős valaki, aki ezt előállította, hanem egy ember ott ül a laptop mögött, ugyanúgy csinál minden folyamatot, és ez neki egy ilyen nagy szerelemprojekt, és már most azt hiszem pont a napokban írtam ki ez a kisvállalkozók támogatása, hogy itt nem egy ilyen hüres duma ez, hogy kinek az álmát támogatod, és egyébként meg nagyon sokszor ezek sokkal tartósabb amik elkészülnek. Hát meg, ha belegondolunk, hogy régen tele voltak az utcák cégérekkel, és most már nincs ilyen. És régen nem az volt, hogy bemész egy plázába, és ugyanazt a boltot találod meg mindenhol, hanem hogy kisvállalkozásokból állt össze a világunk. És hogy ez egy teljesen természetes dolog volt, hogy a cipészhez mész, ha cipőre van szükséged, hogyha a szabóhoz mész, ha öltönyre van szükséged. Szóval, hogy ezek
ezeket igazából megette a történelem, meg a társadalom, de hogy ez Hát valaha az, a ahogy így, norma igen, volt. ahogy alakult, igen. Igen, ez valahol. De egyébként vissza-vissza kacsintva, bocsánat, most erre, hogy ugye beszéltünk arról, hogy most ennek milyen az ára, vagy hogy a minőségi dolgokat drágábban tudjuk megvenni. Most szerintem egyébként mindenki tudja, hogy vannak olyan platformok, ahol használtan is meg lehet venni szuper ruhákat, sőt, és szerintem egyébként az egy nagyon-nagyon jó lehetőség arra, hogyha valaki mondjuk nem teheti meg, vagy nem akarja, vagy nem úgy jött össze neki, hogy mondjuk egy drágább ruhát megvegyen, vagy azt, amit mondtál, olyan minőségű valamit újonnan, hanem meg lehet ezt venni használtan is, és sokszor nagyon akár szebb állapotban talál az ember izgalmas, egyedi dolgokat, mint ami mondjuk pont aktuálisan kint van az üzletek polcain, és most nem azt mondom, hogy szembe jön veled, de hogy akár szembe is jöhet. Meg szerintem a lassú karácsony, hogyha a témához kapcsolódunk, akkor valahol az is, hogy nem halmozzuk a tárgyakat, hanem szerintem, mivel felnőtt emberek vagyunk ezért, és rájöttünk, hogy a Jézuska sajnos nem létezik, és nem ő hozza a nagyon drága játékokat és ajándékokat, de hogy például nekem nagyon sokszor van olyan, és idén is egyébként ez történt, hogy vágyott ruhadarabom volt. Egyébként már tavaly is vágytam erre a ruhadarabra. Ez egyébként egy karácsonyosabb hangulatú ruha, de tavaly úgy alakult, hogy ez akkor tényleg nem fért így bele, hogy karácsony idején ez megtörténjen. És akkor nálunk például az van, hogy erre az egy ajándékra dobott össze a család nekem, és hogy ezt én így fogom megkapni, hogy nem az van, hogy mindenkitől kapok valami apróságot, vagy olyat, amire nem biztos, hogy tényleg szükségem van, hanem akkor erre szánta azokat, amit egyébként odaadtak volna, vagy amilyen értékben adtak volna nekem. És mi ezt nagyon-nagyon sokszor csináljuk karácsonykor is, meg születésnapokkor is, mert hogy valóban annak van vagy például a kisfiam is fog kapni egy drágább kategóriájú pulóvert karácsonyra, amire már tavaly elkezdtem kvázi gyűjteni, mert már tavaly is tudtam, hogy ez jövőre lesz aktuális neki. Szóval, hogy ilyen nagyon tudatos voltam ebben, hogy oké, most idén nincs rá szüksége, de jövőre már lesz akkora, amikor kinövi az előzőt, és akkor itt a következő. Szóval, hogy ezeket lehet ilyen nagyon, és nem voltam soha, vagy régen nem voltam abszolút ennyire képbe, vagy például az, hogy novemberben megvettem a könyveket a kisfiamnak is karácsonyra, és akkor az így beleszosztva, hogy Mikulás, karácsony, és a többi, tehát ilyen, én nem voltam ennyire képbe azzal, hogy ha előre gondolkodsz, akkor mennyivel egyszerűbb, és úgy tudsz bemenni a Bartók Pagonyba, hogy nincs ott ember, és nem az van, hogy december 20-án izzadsz, hogy még nem tudod, hogy melyik karácsonyi könyv, és amúgy is mind elfogyott. És nyilván csak, hogy szerintem ez is egy része, és hogy tényleg tök fontos, hogy lehetnek drágábbak a termékek, lehetnek, nem az anyag, hogy ne adjunk ajándékot, hanem hogy olyat adjunk, amire a másiknak szüksége van, vagy vágyik arra a dologra. És itt jön be a tusfürdőcsomag, meg tudod, az ilyen dolgok, amik nem érted, hogy még mindig létezik. Igen. És igazából valószínűleg azért, mert nem tudsz olyan személyes ajándékot adni, amit úgy igazán akarnál, de szerintem ilyenkor még akkor adott esetben egy kézzel ért képes lap is sokkal többet ér, csak most már ugye az emberek szerintem félnek attól, hogy jaj, mit fog szólni a család, jaj, nem tudom, tehát hogy így bejön ez a mindig csak ugyanoda tudunk vissza kanyarodni, ez a külső nyomás, ez a mások mit fognak gondolni. És most visszatérve, bocsi, a pulcsira, amit mondtál, hogy ez a kapszula irányba akkor egy picit elterelném a beszélgetést, és igazából szerintem egy pulóver, amit mondjuk megvesz az ember, az megint csak egy olyan dolog, amit ugyanúgy lehet aztán használni ősszel, egy hidegebb nyári estén, most jó, nyilván ezt, nem ezt, de hogy nyilván ebből is lehet olyan, vagy úgy kombinálni, úgy variálni a dolgokat, hogy az most ott megállja a helyét. És szerintem a karácsonyi ajándékozásnál is egyébként simán lehet erre törekedni, hogy mondjuk, nem tudom, most csak egy példa, hogy mondjuk akkor valaki egy témakörben kapjon, és akkor az apró. Mondjuk én például olvasok egy könyvsorozatot, és én nagyon örülnék neki, és akkor most itt hint a családnak, hogyha mondjuk annak a könyvsorozatnak következő, és az utána levő részét kapnám, mert akkor legalább tudom, hogy ez egy összetartozó valami, és akkor ez egy ilyen felépített dolog. Úgyhogy igazából szerintem csak az, hogy icipicit kell csak elgondolkodni, és
ha meg nem ismered egyáltalán a másikat, és csak a tusfürdő, és nem tudom mi, akkor Abból tényleg is van szerintem... magyar márka. Úgyhogy most egy picit ez a kapszula témára egy picit, hogyha így el tudunk kanyarodni, az tök jó lenne, mert vannak, akik egyébként kérdeztek is erről, úgyhogy neked milyen kapszula tippeid vannak egyébként? Szerintem ez is egy kicsit a karácsonyi vibe megteremtésében ez is nehéz, hogy ugye itt is érzünk egy ilyen, egyrészt a filmekben is azt látjuk, hogy mindenki nagyon csinos és szép karácsonykor a ruháikban. Aztán pláne a gyerekesek szerintem tudják, hogy a valóságban elég necces egy harisnyát felvenni karácsonykor. Szerintem itt nagyon fontos az, hogy tényleg 24, 25, 26 olyan ruhában szeretnénk lenni, ami abszolút karácsony, mert nekem például, én megmondom őszintén, nagyon sokszor vagyok melegítőben karácsonykor, mert egyébként nekem az valahol a végre nem kell felöltöznöm időszakot is jelenti, de hogy a kapszula gardróbsággal itt szerintem az nagyon fontos, hogy azt próbáljuk meg megtalálni, hogy nekünk mit jelent az ünnep. És ez most ilyen nagyon elvont, és igen, de hogy például valakinek a glitteres, csillogós szoknya, vagy felső. Tökre adom. Amúgy ez nekem is abszolút ez a vibe, ami végül is kitart szilveszterkor is, tehát ott már van egy ilyen átkapcsolás. Azt még nyáron is lehet hordani, tisztas elő. Úgyhogy igazából valószínűleg itt a továbbgondolás, tehát hogy most még hányszor fogunk tudni elővenni. Meg hogy meddig tudsz ebben elmenni nekem. Évekig például egyetlen szarvasos zoknim volt, ami karácsony bármilyen szintig visszahozta, mint vibe, mert nem éreztem szükségét másnak. Az a zokni a mai napig megvan, pedig már ki is lyukadt a talpa, de hogy nekem az volt a karácsony, és ezt tudtam megtenni, eddig tudott a karácsony férkőzni az én szívembe, lelkembe, hogy volt egy szarvas az oknimon, aztán ez volt tacskós karácsonyos pólóm, ami egy abszolút ilyen, nem is tudom, egy ilyen kitekintés volt még a tini koromban szerintem, de hogy ott már elkezdtem mondjuk azt kombinálni mondjuk egy piros rúzsal, hogy oké, azért mégiscsak felnőtt vagyok. Szóval, hogy ott nekem, tehát hogy szerintem vannak szintek, és ezek a ruhadarabok amúgy megvannak, meg felszoktam venni őket, pláne most, hogy van gyerekem, még örül is neki, hogy ilyen ruhadarabok vannak, de aztán elkezdett formálódni ez nyilván egy olyan irányba, amikor sokkal hosszabban tartó darabokat választok. Van például egy kis fekete ruhám, ugye a kis fekete, ami egyébként mintás. Tehát onnantól már sokkal jobban én vagyok, és nem egy klasszik kis fekete, mert én abban nem tudnék létezni. Valakinek ez karácsony... De hát azt is föl lehet dobni, tehát fullon lehet kiegészítőzni. Tehát... Persze, és hogy ez valakinek karácsonykor az outfit, és szerintem ez tökre rendben van. Itt tényleg az a kis fekete ruháról egy picit beszélnél, hát hogyha a nézőink közül nem tudják az emberek. Hát ez egy ilyen klasszikus elképzelés a világban, hogy mindenkinek a szekrényében legyen egy kis fekete, ez lehet nyilván midi, hosszú, rövid ruha, de hogy egy olyan darab, amit nagyon sok helyzetben be lehet vetni ünnepségre, akár gyászidőszakban, akár... Valószínűleg ez is egyébként jön valahonnan. Szerintem. Mármint, hogy ez most így egy pillanatra így volt egy ilyen aha élményem, hogy ez tuti, hogy valami nagyanyáinktól valahonnan, igen, de ez tényleg egy nagyon ismételgetett dolog, hogy ez mindenkinek a szekrényében kell, hogy legyen. Egyébként nekem nincsen egy ilyen klasszikus, ez a mintás van, de hogy tehát, hogy nekem a karácsony ezeket tudja jelenteni, és hogyha kapszula gardróbról beszélünk, akkor szerintem tényleg az a fontos, hogy neked a pöttyös, a csillagos, a csillogós, a kockás, a zöld, a piros, például volt ilyen beszélgetés, ez itt tökre megmaradt, egy márkának az egyik tervezője mondta, hogy ő nagyon szeretett volna egy piros mellényt karácsonyra megteremteni. És hogy nekem ez még előtte addig soha nem jutott eszembe, hogy valaki piros mellény karácsonykor. Egyébként megvan azóta az a mellény nekem, és nagyon, nagyon tetszik. Egyébként nyáron kicsit többet hordom, mint télen, de hogy valóban, hogy egyébként valakinek a piros a karácsony, valakinek a zöld a karácsony, valakinek tényleg a klasszikus megjelenés a karácsony. Szerintem
Van itt egy ilyen nagyon, egy ilyen vékony jég, vagy szóval, hogy így nehéz tehát hogy ugye karácsonykor meg akarjuk magunknak teremteni azt, hogy ami körülvesz minket, rá tudjunk hangolódni, ugyanez a rénszarvasos zokni, meg nem tudom, és hogy így a piros, glitteres, zöld, ilyen-olyan kockás vibe-ok, és hogy igazából itt azt a nehéz szerintem eltalálni, hogy hol van az, amikor megteremted a hangulatot vele, de egyébként tudsz még arra figyelni, hogy amúgy azt így, amit mondtunk is, hogy tovább gondold, átgondold. Szóval, hogy én értem azt, hogy ilyenkor nem jön magától a karácsonyi hangulat. Tehát, hogyha mondjuk nem mindenkinek jön. Nekem, én meghallok egy karácsonyi dalt, és már vosozik a hátam, tehát én nekem attól nem jön a karácsony. A karácsonyi daloktól én egyáltalán nem érzem azt, hogy hú, de Christmas hangulatom van, de amikor megérzek egy mézes kalács, tehát hogy a sütemények, illatok, színek nekem sokkal hamarabb hoznak egy hangulatot, mint az ilyen olyan ingerek, ami ilyen dal, vagy ilyesmi. Úgyhogy értem én, hogy vizuálisan valaki szeretné megteremteni a karácsonyi hangulatot. Szóval szerintem azzal sincsen gond, hogyha valakinek mondjuk van 8 darab rénszarvasos zoknia. Itt igazából csak az egészben az izgalmas, hogy amikor mondjuk kiszakad, kiukad, akkor mondjuk tudsz belőle valamit még kezdeni. Lesz belőle hajgumi? Levágod a végét, nem tudom, össze tudod kicsit varni az alját, lesz belőle kis pouch, vagy valami. Szóval, hogy amúgy egy csomó olyan kreatív dolog van, ahogy egyébként így újra lehet gondolni szerintem az életünk minden kis apró részét. És például nálunk ugye a dekorációban pontosan ez volna a cél, hogy így mondjuk van egy koszorú alap, és akkor az akár lehet virágos, ami mondjuk akár átível a szezonokon, vagy egy kis módosítással lehet még belőle a kopogtatón keresztül, nem tudom, tehát hogy itt mindig az, hogy tudod-e úgy módosítani, tudod-e úgy változtatni, tudod-e úgy csűrni, csavarni, hogy az még mindig megállja a helyét egy pár másik helyzetben. És hogy igazából most az volna a kérdésem, hogy neked van-e bármi olyan tipped, ami egy ilyen, tételezzük fel, mert volt egy ilyen kérdés, hogy ilyen nagyon flitteres, nagyon karácsonyi, nagyon karácsony hangulatú ruhát, hogyha az ember nem akarja kidobni a szekrényéből nyáron, akkor mit lehet vele kezdeni? Hát ez az a baj, azért kérdezed rossz embertől, mert bármikor hajlandó vagyok flittert és glittert felvenni. De tehát ez csak hozzáállás kérdése. Igen, abszolút rugalmasság kérdése, de például nekem most ez egy nagyon messziről jövő gondolatmenet lesz, nekem nagyon sok esküvőm volt, de ugyanazzal a férfival, és az utolsó alkalomnál, hát igen, ez egy ilyen side note, az utolsó alkalom az egy flitteres body volt rajtam, egy rózsaszínkék flitteres body, és a fehér szoknya, ami egyébként az eredeti esküvői szoknyám volt, és én azt a bodyt, azt nyáron egyébként egy formássorttal hordtam utána, mert hogy, és a Pride-ra mentem többek között benne, de hogy vannak azok a szituk, amikor ez igenis tud adni egy extrát, vagy például ugyanúgy simán el tudom képzelni, hogy ezt felveszi az ember akár egy fekete blézerrel, fekete farmerral nem tudom, céges rendezvényre, vagy egy bármilyen bulira, vagy nem is bulira, tudod, ezek a vacsora, event, nem tudom, ahol meg kell jelenni, de nem akarsz annyira feltűnő lenni, vagy agresszív a megjelenéseddel, és akkor már tompítod azzal, hogy mit vettél, mivel kombináltad. Szóval szerintem ezeket így lehet visszahúzni, akkor is, hogyha egy erőteljesebb, és azt mondjuk, hogy ünnepibb, vagy karácsonyosabb, vagy tényleg feltűnőbb darabról beszélünk. Általában, ha például egy farmer, az a legtöbb dolgot tompítja, mert hogy annyira hétköznapi viseletként van meg a fejünkben, hogy nagyjából bármit vissza tud húzni, még egy bundánál is azt mondod, hogy jó. Ez egy tök jó tipp szerintem. Szóval, hogy így csak egy kicsit basicebbre venni a gondolatot. Nekem amúgy azt hiszem, hogy olyan kérdés jött, nem azt hiszem, tudom, hogy kismamának mi lehet a karácsonyi Jolly Joker, és egyébként szerintem az A-vonalú ruha, mert hogy az lehet hosszú, rövid, ugye, aminek így jön a szoknya része, viszont a pocak elfér benne kényelmesen, akár hogyha arról beszélünk, hogy mondjuk egy 2 hetes periódus, és lehet, hogy pont akkor kismama, amikor a baba a legtöbbet növekszik. Szóval, hogy az egy ilyen tök jó Jolly Joker, az, hogyha egy pántos ruha, akkor tudsz alá öltözködni, tudsz alá venni
ugyanúgy mondjuk garbót, inget, stb. Lehet kombinálni, vagy fölülre ugyanúgy lehet egy blézer, vagy egy kardigán, vagy egy bármilyen pulcsi, szóval szerintem, hogyha kismamák, akkor meg ez egy ilyen tök jó dolog, mert ott van tér, meg abban tényleg van lehetőség játszadozni vele, hogy ezt mennyire visszük el a festív hangulatba, vagy mennyire tartjuk meg mondjuk egy klasszik vonalon. Meg az is igaz ilyenkor, nem? Szóval, hogyha valakinek van egy ilyen kicsit egyszínűbb, snasznak mondható, de mégis elegáns ruhája, hogy igazából a kiegészítőkkel ugyanúgy lehet talán feldobni. Tehát lehet, hogy fordítva is lehet gondolkodni, hogy nem az, hogy van egy nagyon Christmas ruhám is, hogy tompítom, hanem van egy nagyon basic ruhám is, hogy pimpelem föl. Igen, abszolút, abszolút. Nekem szerintem pont volt egy olyanom is, amin ilyen csörgős karácsonyfák voltak, egy hajgumim, és ezt például hordtam tök sokat karácsonyi időszakban, és csak annyi volt rajtam a karácsonyos azban az időszakban, hogy a hajamban ott csilingeltek a szarvasok, meg a karácsonyfák. Ez azért elég vagány. Hát ilyen cuki volt, igen. De hogy igen, és ez tényleg tök fontos, hogy és ugye nyilván visszakanyarodunk ide, hogy az embernek magának mi az, ami belefér, mi az, ami kényelmes, mert szerintem nem éri meg ebből a 3 karácsonyi napból eltölteni egyet sem kényelmetlenül, csupán a ruha miatt, vagy az elvárás miatt. Szóval itt akár ruhákról beszélünk, akár az otthonunk dekorálásáról, az a lényeg, hogy az egy komfort legyen, mert hogy tényleg szerintem a karácsony az sok mindenről szól, de valahol tényleg az ilyen megnyugvásról is kellene, hogy szóljon. És akkor meg... Így van. És hát igen, ez a másik dolog, ugye nagyon sokszor szerintem följön, vagy legalábbis az én fejemben, hogy ugye az ember kimegy ilyenkor egy bevásárlóközpontba, vagy már csak az utcán is ott van ez a rengeteg inger, sok fény, sok minden, ilyen műanyag, olyan, nem tudom, tehát, hogy igazából ez, nem azt akarom mondani, hogy nincsen benne esztétika, de azért mégis valahogy ezt kell mondjam, tehát, hogy így van olyan nagyon sok, ahol nem sok esztétika jön velünk szembe, és az ember azért be van szerintem programozva arra, hogy azért a széptől, meg a harmonikustól úgy tényleg meg tudunk nyugodni. Tehát most az, hogyha kicsit rend van körülöttünk, ilyen letisztultabb formák. Igazság szerint szerintem ez az a fajta harmónia, amit jó, hogyha az ember így megpróbál megteremteni az otthonában. Tehát akár dekoráció szinten is, hogy úgy a dolgok kicsit úgy összeilljenek, és hogy így nem tudom, tehát, hogy most csak az, hogy ha mondjuk valaki például szárított virágot választ, akkor mondjuk esetleg próbáljon meg több természetes anyagot használni. És ez azért is tök jó, mert a természetes anyagok azok azért sokszor azért időtálló dolgok, tehát vagy hogyha pedig nem, akkor pedig mondjuk esetleg nem tudom, ha az ember kimegy a természetbe, és behoz magának 3 fenyőágat, mert mondjuk a szomszéd megengedi, hogy levágja, vagy nem tudom, összegyűjtögeti az ágakat, és akkor arra aggaszt kismézes kalácsformákat, akkor már is ott vagyunk, hogy valami olyasmi készült, ami esetleg történetet hordoz, mert tök cuki mondjuk elbeszélgetni a szomszéddal, vagy mondjuk jó volt az a séta, amikor kimentünk és ezt összeszedtük, és tényleg összeillik, harmonikus, míg mondjuk, hogyha tele vagyunk ilyen-olyan, nem szeretem ezt a szót használni, mert egyébként a gics is lehet tök vagány, de mondjuk most azt a rossz értelemben vett gicset, mondjuk, hogyha szétszórjuk a házban, akkor szerintem garantált, hogy nem azt fogjuk érezni, hogy de jó, most itt meginni egy forró kakaót. De a jó értelemben vett gics, az egy olyan kis, lehet egy ilyen kis gag, egy valami, ami ilyen cuki dolog, így földobja. De ezt stílusként kell ilyenkor értelmezni, mert valakinek a gics a stílusa, és akkor azt abszolút nem érzed fullasztónak. Sok nem, mert hogyha valaki azt úgy jól tudja használni, igen. Tehát, hogy nem kell ezt azért rossz értelemben menni, tehát a gics is lehet szerintem is olyan, de vannak azok a gicsek, amik mondjuk nem passzolnak bele, mert mondjuk nem özenas, nem felesleges. Megvetted, mert mondjuk az jött veled szembe. Szóval, hogy itt igazából szerintem megint csak a harmónia, a harmonikusan gicses, az más, mint az, hogy itt egy természetes elem, ott egy műanyag, valami gics, ott egy nem tudom. Szóval, hogy szerintem az tud egy ilyen megnyugvást hozni, ugye, mert a megnyugvásból kanyarodtunk ide, hogyha
tényleg ez az önazonos, amit mondtál, ez egy nagyon jó szó. Szerintem még az, hogy a dolgoknak a miértje, hogy miért, és az, hogy egy kicsit így az élmények fele is talán így elvinni ezt. És azért is volt jó, amit mondtál még, az egyik másik dolog a kopogtatóval kapcsolatban, hogy az úgy kézzel készült, mert egyébként a kézzel készültnek, vagy hogyha az ember így hozzátesz valamit egy meglévőhöz, annak mindig lesz egy ilyen többletérték, és egy ilyen tök jó sztori, egy ilyen kis kellemes élmény, és főleg, ha valami évről évre visszatér, az, hogy így mik történtek meg amellett, ami megfestette az életem hátterét. Úgyhogy ez is egy ilyen, le tudja lassítani szerintem az embert ilyenkor. Igen. Van pár még egy-két kérdésünk, akkor szerintem majd lassan ne is zárjunk, mert egyébként szerintem nagyon hosszan lehetne erre beszélni. Nagyon, de, és hajlamosak vagyunk szerintem mindketten ebben elveszni. Bele, igen. Volt egy ilyen kérdésünk, hogy milyen alapdarabokat érdemes beszerezni, hogy csinálni, de mégis kényelmes legyen az öltözködés. Ezt meg kicsit érintettük, de azért még valamit reflektálj rá. Szerintem itt is egyébként ez ilyen jól kombinálhatóság, meg hogy kinek mi a csinos. Tehát, hogy például valakinek mondjuk az nagyon csinos, hogyha egy szűkebb fazonú kötött garbó aranydítélekkel. Tökre gondolom, hogy csinos. Valakinek ez a csinos, ezt viszont tényleg megint csak végtelenségig lehet nadrágokkal, szoknyákkal, akár pántos ruhákkal kombinálni. Valakinek mondjuk egy nagy meleg pulóver az, ami ugyanúgy tud csinos lenni, mert mondjuk annyira szép a kidolgozása, vagy olyan, nem tudom, akár kis kövek vannak rajta, vagy valami extra. Szerintem az alapdarabnak talán az mondható, hogyha van egy jó harisnyád. Na igen, ami nem szakad el. Sok siker. Igen. De igen, tehát hogy itt is egyébként már megint csak a mennyiség-minőség, hogy egy jó harisnya alapdarab szerintem az egy ilyen alulértékelt dolog. Igen, egyébként. Bár ez is egy nagyon érdekes dolog, mert például, hogyha a testvéremre megpróbálnánk harisnyát és ruhát adni, ő kirohanna a világból. Szóval neki például nem ez az a karácsonyi alapdarab. De hát az aláöltözőnek is kiváló. Igen. Igen. De szerintem itt tényleg megint csak egy kicsit azért nehéz ezekre ilyen globális szinten válaszolni, mert nagyon pici a határa között, hogy kinek mi a csinos, kinek mi a kényelmes, de szerintem... És mi az alapdarab? Ebben a kérdésben 3 olyan dolog is volt. Igen, de például szerintem itt tényleg ez a továbbgondolás a kulcsa talán ennek, amiről már szintén beszéltünk, hogy mi az, amit tényleg tovább is akarsz majd gondolni, és nem csak arra egy hétre vonatkozik, ami december 24-től január 1-ig tart, és hogy onnantól az, hogy most ez egy kis ruha, egy szép szoknya, tényleg akár egy olyan felső, vagy egy blúz, amivel ezt végig tudod csinálni, az már nagyon egyénfüggő, de nagyon szívesen segítek ebben bárkinek, de hogy... Minden esetre én virágosként ezt tudom mondani, hogy szerintem egy jó harisnya, ez mindig jó. Én, hogyha kimegyek télen, én simán felveszek belőle akár 2-3 is, szóval. Jézusom, abban mozogni nem tudnék. De igen, szerintem amúgy jó. Tehát, hogy a harisnya az nekem egy ilyen basic. Pedig hát egyébként vagy virágosként. nem vagyok egy harisnyás. Vagy virágosként például egy jó kitűző, vagy hogy tudod, egy olyan dolog, ami így is fel fog öltöztetni. Ez is lehet egy alapdarab, szóval a ruhát nem feltétlen kell a ruha textilt alapdarabnak hívni, hanem valamit, amivel tudod ezeket a napokat akár végigvinni, egy kiegészítővel, igen. Szóval ezekre azért nehéz ilyen nagyon globálisan válaszolni, szerintem. Most itt a következő kérdés, amire már válaszoltunk, hogy ha megvettem a korábban a fast fashion frites említék velük, hogy ne a kukába végezzék, és szerintem már ezt is érintettük, hogy hát bármit. Bármikor vettem. Ha leveszed róla a flittereket, és fölfűzöd egy koszorúra, akár még az is tök vagány, szóval igazából itt csak a megfordított gondolkodás szerintem már is tök izgi. Hogyan ne essek bele? A karácsony előtt gyorsan rendezzük át az egész lakás csapdájába. Erre nagyon jó példát tudok hozni. Tegnap, amikor elővettük itt a karácsonyi dolgokat, akkor a férjem, felraktam az egyik húzatot, amin egy ilyen autó viszi a karácsonyfát, ami elég karácsonyos dolog, azért az év többi napján nincs elő, és mondta, hogy de ebből volt valami másik is, nem? Hát mondom, igen, de az annyira jól sikerült, hogy az egész évben itt van.
És Ó, mert ez egy ilyen piros rózsaszín csíkos húzat, ami alapvetően karácsonyiként volt annó mm, eladva, meg először valóban karácsonykor került föl, viszont az életünkbe úgy passzol ez a rózsaszín, piros, csíkos dolog, és hogy igazából végig kísérte az évet. Szóval szerintem itt is egy picit ez az átfordíthatóság, vagy mm. nyilván nem kell, hogy mindenkinek zöld, piros, nem tudom milyen legyen a háza, de pont tegnap erről így beszélgettünk a férjemmel, hogy valahogy nekünk a bútoraink, meg így a dolgok, most nem tudom mennyire látszik, itt ilyen piros, tulipános a fotelünknek a mintája, ami lehet egy nagyon tavaszinak értelmezett, de mivel a hangulatával, vagy a színeivel, meg egyébként senkinek nem tűnik fel, hogy ezek tulipánok, mert karácsonykor meg úgy beleolvad abba, Igen, a hogy színek egy picit más, igen, a vibe. Szóval szerintem itt is most nem lesz. az a kérdés, hogy tudunk-e úgy választani, és nem azt jelenti, hogy nincsen diótörős takarunk, mert van, és ilyenkor ezek vannak elől nálunk is, és mondjuk lecserélődnek ezek aztán a natúrabb színekre, de hogy ezek egy-egy darabok, és szerintem itt ez a fontos, hogy nincs túl sok tárgyunk, ami az ünnep, vagy ennek az időszakot hozza vissza, és amik meg vannak extrában, azok meg tudnak az egész évben végigkísérni minket. Meg például ez is tegnap jutott eszembe, vagy amikor, nem azt nem tegnap, amikor csináltam, hogy most ebben van a legfrissebb karácsonyi csokor, de hogy ebben annyira jól mutat ugyanúgy a A narancssárga, tavaszi ami volt, igen. őszi, Aha, ja, meg a igen, azt tavaszi is, és mhm. egyébként mindegyik ezekben volt, mert hogy amiatt, hogy nem egy nagyon meghatározott dizájna van ezen vagy ez nem egy ilyen nagyon meghatározott váza, ebben így tudod, így tök jól mutatnak a színek, meg tök jól lehet bennük így használni, és nem kell kicserélgetnem a vázákat szezonról szezonra, mert igazából csak öltöztetik egymást a csokor és a váza. Meg igazából kicsit azt is érzem, hogy hát hogy ne essünk bele abba a hibába, hogy átöltöztessük az egész lakást, vagy hogy átrendezzük az egész lakást. Igazából mikor Amúgy meg máskor ez sem rendezzük bele. át. Tehát, hogy szerintem is igazából itt nem erről van, nem ez a legnagyobb probléma, nem ettől lesz kevésbé lassú a karácsony, hogy átrendeztük a házat, hogyha amúgy ez nekünk jól esik. Tehát, hogy Igen. itt megint ugye, amit mondunk, hogy miért rendezzük át, miért választottuk ezt, és hogy utána tovább gondolható-e, hogy te mondtad. Úgyhogy szerintem nyugodtan essünk bele, csak Igen. nyilván Szerintem észszel, meg mértékkel. igen, és igazából szerintem tényleg az a legfontosabb, hogyha egyébként leülnénk a szobában egyedül, és végig gondolnánk, hogy mit gondolunk a karácsonyról, akkor úgy is Nekem ilyenek a fények, amúgy, bocsánat, hogy megint beleszok, de ilyenek a karácsonyi fények nálunk egyébként egész évben kint vannak. Tehát, hogy van egy fényfüzérünk, és én nem szoktam levenni, mert amúgy meg egyébként is nem tartom fárnak az élettől, hogy amikor vége van a karácsonynak, akkor leoltjuk a fényeket, és az egész január-februárt úgy kell végig szenvedni, hogy itt már pedig nincsen belegség, itt már pedig vége van a karácsony, mert az a legnehezebb, szerintem egy nagyon nehéz időszak, az én január a leghosszabb hónap, szerintem. és simán fennmaradhatnak a fények, meg meghagyhatjuk magunknak ezt a kis kozi hangulatot. Igen, nálunk is van egy, ami folyamatosan a konyhában fent van. Igen. Igen. Szerintem az utolsó kérdés, ami szerintem egy egészen izgalmas, hogy mennyire számít tudatosnak, ha használt ruhát ajándékozom, és nem lesz-e túl személytelen. Szerintem az nagyon menő. Pont egyébként erről szembe jött valahol egy videó a napokban, erről a témáról. Szerintem valami egy külföldi tartalomgyártó lehetett, aki így igazából pont erre hívta fel a figyelmet, hogy miért lenne kínos használt ruhát, vagy Nyilván most itt ne azt képzeljük el magunk előtt, hogy egy totál szétizzadt kis kutya szájából kiszedett valami. Mert persze, vagy például a nem charity biztos, hogy... boltok. Tök jó Igen. dolgokat lehet találni, és hogy szerintem sokkal inkább személyes egy kiválasztott, használt tárgy, mint tényleg visszatérek a tusfürdő csomagos példára. Tehát, hogy akkor ott már sokkal több volt az effort, amit az a valaki beletett az ajándékválasztásba, és szerintem manapság pontosan amiatt, mert a világ túl használ mindent, vagy hát hogy nem biztos, hogy ez egy jó kifejezés, de hogy túl sokat veszünk, emiatt a használati idő nagyon sokszor sokkal rövidebb lesz, mint mondjuk akár 10-20, nyilván 50 évvel ezelőtt hagyjuk is, mert ott meglett, és a végéig hordták és használták a tárgyaikat az emberek, de hogy nem lesz idejük használódni. És nem tudom, nekem például a kisfiam is szokott ajándékba is kapni olyan dolgokat, amiről tudom, hogy a Vinted-ről vették neki,
tök menő dolgokat, olyanokat kap, amiket így nem is látnék máshol, szóval Igen. még így külön menő is, amiket kap általában. Vagy például nekem is az egy szempont, hogy például a születésnapi ajándéka a kisfiamnak az, amit a részünkről kapott, az nagyjából minden használt volt a Vinted-ről. És vagy valakitől leörökölt például, az is tök magány tud lenni. Az én kisfiam például kifejezetten imádja, amikor felöltözik, és akkor mondja, hogy ez a Mátétól van, és valami, de nekik is szerintem azért, hogyha ilyen van, akkor van egy ilyen kis belonging, hogy így érzi, hogy valahol tartozik. Igen. Tehát, hogy én ugyanezt gondolom egyébként a használt ruháról, most, hogy csak így magam előtt elképzelem, hogy mondjuk van a ruhatáramban egy ruha, amit nem használok, és mondjuk azt valakinek odaadom, mert azt gondolom, hogy szerintem én ezt nem használom, és ez neki nagyon illene, és ez nagyon szuper, azban sokkal több figyelem van, mint hogyha leveszi az ember egy polcra, és akkor sose. Nem tudom, megvettem ezt a pulcsit, mert láttam, hirtelen te jutottál eszembe, és nem azon, hogy amúgy erről már napok óta mindig te jutsz eszembe, és én nem hordom. Úgyhogy miért lenne személytelen? Lehet, hogy ettől sokkal személyesebb valami. Igen. Sőt, inkább mindenki vegyen használt tárgyakat karácsonyra. Vagy legalábbis Jó. tényleg ez nem egy kínos dolog, szerintem. Nem, szerintem sem. Sőt. Szerintem azt érzem, hogy most már így kezdünk kifutni az időből, nem akartam, hogy azért úgy nagyon-nagyon túltoljuk ezt, pedig ezt már nagyon túl lehet tolni. Igen. Most egy ilyen búcsúzásról talán csak annyi, hogy így hol találnak, akik mondjuk itt tőlem vannak, itt téged, de szerintem ez így elég egyértelmű, hogy az Instagramon. Igen, igen. És szerintem amúgy nagyon sokan most már valahogy így össze is kötnek talán minket, vagy sokszor érzékelem azt, hogy így akár az Argonikával kapcsolatos témákban így engem is megkérdeznek. Úgyhogy igen, mi azért sokszor posztolgatunk ide-oda egymásról, igen. Egymásnak riposztolgatunk, úgyhogy így meg lehet találni. Meg. Egyikünket a másiknál, másikunkat az egyikünknél. Az egyiknél. Illetve Zsófi egyébként még csak annyi a végére, hogy ugye foglalkozom, nem tudom, hogy még aktívan foglalkozol-e, de ezzel a színtanácsadással is egyébként, hogy olyan szempontból is lehet nálad inspirálódni, hogyha jól tudom. Szó. Igen, ez kidolgozás alatt van. Ez egy másik nagyon hosszú téma, de rajta vagyok, hogy ebben megtaláljam azt, amiben önazonosan tudom ezt a színtanácsadást, testalkat, kérdést csinálni. Úgyhogy ez in process. Szuper. Még esetleg majd, hogyha van kedvetek, így akik részt vettek, nem tudom, így a live-ban, vagy még itt a végén itt vannak, majd kirakok egy kérdésmatricát, de hogy így tovább gondolásképpen, hogy ti esetleg így mitől érzitek amúgy meghittebbnek a karácsonyt az emberektől, attól, hogy mit vesztek föl, vagy a környezettől, hogy talán ez is egy ilyen cuki tovább gondolandó kérdés. Úgyhogy szerintem elbúcsúzzunk akkor. Köszönöm engem szépen. Itt találtok meg, ezt nem mondtam el, engem itt találtok meg, az Argonikán. Majd még gondolkodunk, hát, hogyha valami másban is egyébként így majd tudunk beszélgetni legközelebb, de szerintem jó sok mindenben, úgyhogy majd folytköv. És köszi mindenkinek, aki itt volt, most 4-en vannak itt ennek a 4 embernek így a végére. De igen, így ugráltak hála. A számok. Igen. Most megpróbálom valahogy elmenteni majd, remélem, hogy sikerülni fog, úgyhogy szurkoljatok. Na, szia Zsófi! Hát mindenkinek nyugodt karácsony. Igen. Sziasztok!